Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Eszbíró Zoltán történész, Oroszország szakértő. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Jó napot kívánok az Aréna hallgatóinak, Exterde Tibor vagyok. A stúdióban itt van Eszbíró Zoltán történész, Oroszország szakértő, a beszélgetést a rádióban felvételről hallják. Jó napot kívánok önnek is, és a hallgatóknak is. Jó napot kívánok! Megváltozott az orosz hatalmi szerkezet, miután Putyin elnök márciusban 80%-kal nyerte meg az elnökválasztást? Hát legyünk pontosak, 87%-kal, tehát egészen elképesztő az az eredmény, amit elkönyvelhet, és ezzel lényegében a közép-ázsiai diktátorok és az azeri elnök ugyancsak idén 92%-os eredményéhez sorakozik fel. Nem hiszem, hogy a hatalmi szerkezetben bármiféle érdemi változást hozott volna, viszont mutatja, hogy maga az autokrácia természete, ami már korábban is, ezt megelőzően is autokratikus rezsimje volt Oroszországnak, azért mégiscsak egy kicsit átalakult. Arra gondolok, hogy amikor az autokraták az egyszemélyi vezetőt, aki dominálja a politikai folyamatokat, és ennek a hatalmi hierarchiának a csúcsán ül, amikor 60-70% körüli eredménnyel választják meg, akkor többnyire lehet látni, hogy vannak reális kihívók, tehát van politikai ellenzék, lehet látni, hogy nem totális a cenzúra, lehet érzékelni, hogy a hatalom nem akar egy teljes körű ideológiai és kulturális kontroll gyakorolni, nem próbálkozik olyan átfogó indoktrinációval, amelyik az ő szájóíze szerint akarja az értékvilágát a társadalom nagy többségének átalakítani, de amikor ilyen 80-90%-os eredmény születik, akkor azt lehet látni, hogy egy kicsit elbizonytalanodik a hatalom, nyilván van társadalmi támogatottsága, nem is kicsit, de ennek mértékében már bizonytalan, és túlpörgeti a dolgokat, totális a cenzúra, totális az ideológia és kulturális kontroll, nagy indoktrinációs, agresszív kampányt folytat, hogy bizonyos értékvilágot alakítson ki a társadalom többségében, és nincsenek reális kihívók. Nagyon beszédes, hogyha végignézzük a Putyin 2000-től történt megválasztásait, akkor azt látjuk, hogy ebben az időszakban, az mostani márciusi választást megelőzően 29 és 12% között végzett a második helyet elfoglaló. Mindig elsőkörös győzelem született, tehát nem kényszerült Putyin egyik alkalommal sem arra, hogy egy második körben dőljön el ez a verseny. A most megtartott elnökválasztáson a három Putyin mellett induló jelölt összesen 12%-ot szerzett, a második helyezett 4%-ot. Tehát ebben az értelemben az autokráciának egy új minősége jött létre, ami még egy szempontból nagyon érdekes. A Levada Központ a választások után megkérdezte a lakosságot, hogy mit gondol erről a 87%-os támogatottságról, elhiszi-e, hogy ez valódi-e, valóságos ez a támogatás, és egyharmada azt mondta, hogy nem. Hát szerintem ez elég sok mindent elárul a rendszer természetéről és magáról, erről a március közepén tartott választásról. Egy 87%-os győzelemnél a politikus a hatékonyságát azt hogy tudja megmérni, ha nincsen visszacsatolása? Honnan tudja, hogy jó irányba megy? Igen, ez teljesen jogos kérdés, sőt, hát hogyha egy autokrata ilyen hosszú időn keresztül van az ország élén, és talán az első elnöki ciklus időszakát, tehát ezt a 2000-2004 közti időszakot leszámítom, akkor lényegében komoly intézményi és személyi korlátok nélkül irányítja az országot, és ennek az a kockázata, hogy azok az intézmények, amelyek arra hivatottak, hogy hiteles, meggyőző és pontos adatokkal szolgáljanak gazdasággal, társadalmi hangulattal, kultúrával, katonai és egyéb biztonsággal kapcsolatban, ezek az intézmények egy idő után elkezdenek alkalmazkodni a vélt elvárásokhoz. Tehát bizonyos értelemben az autokrácia önmaga felszámolásának bizonyos mechanizmusait is létrehozza, nem pontosan, nem hitelesen jelez vissza az az apparátus, aminek pedig az lenne a feladata, hogy éppenséggel meggyőző és hiteles adatokat szolgáljon. Hát láttuk a háború
háború korai szakaszában, hogy valószínűleg az orosz titkosszolgálatok nem a tényeknek, vagy a tényleges helyzetnek megfelelő képet rajzolt Ukrajnáról, az ukrán társadalomban kialakult hangulatról és a katonai képességeiről Ukrajnának. Tehát azt kell mondjam, hogy az egyik veszélyforrás, ami leselkedik az autokráciára, épp az, hogy elveszíti ennek a hiteles és pontos visszacsatolásnak a mechanizmusait. Azok az intézmények sem tudnak visszacsatolni, amelyek egyébként világkörnyezetben működnek, mint mondjuk az orosz jegybank, amiről azt láttuk, hogy a háború első időszakában nagyon jól dolgozott. Sőt, hát azt kell mondjam, hogy a jegybank valószínűleg ebben a háborús, most már több mint 2 éve tartó háborúban egyike azon intézményeknek, amely a rezsim szempontjából, és ezen keresztül valószínűleg az orosz társadalom számára is nagyon komoly teljesítményt nyújt, és hozzásegíti a rezsimet ahhoz, hogy ezt a háborút egyelőre nagyobb kataklizmák nélkül, azok átélése nélkül folytathassa, és hát megkíméli a káosztól, a válságtól egyelőre az orosz társadalmat. Vannak is olyan független orosz közgazdászok, főleg egyébként olyanok, akik nyugati egyetemeken tanítanak már jó ideje, hogy egyfajta erkölcsi dilemma elé akarják állítani a jegybank vezetését, Elvira Nabiulinát, aki hosszú ideje széleskörű elismertség mellett irányítja a jegybank tevékenységét, hogy erkölcsileg mennyire helyes az a tevékenység, amivel segíti a rezsimet és ezzel a háború folytatását, amire valószínűleg Nabiulina azt a választ adná, hogy ő nem elsősorban a rezsimet segíti, hanem az orosz társadalmat próbálja megóvni attól, hogy nagyobb kataklizmákba kerüljön. Igen, a jegybank egy kivétel. Úgy tűnik, hogy a jegybank a rendszer fenntartása szempontjából a lehető leghatékonyabban tudott eddig működni. Leírható-e a mi fogalmainkkal Putyin elnök magánya? Bizalmi emberek veszik körül, ha egy rosszabb napja van, nyugodtan hátradőlhet, mert nélküle is megy egy napig, vagy olyanok veszik körül, akiktől mindig félnie kell, vagy mindenki távol van tőle? Hát nehéz erre innen Budapestről határozottan válaszolni, inkább csak feltételezésemet tudom megfogalmazni. Úgy látom, hogy különösen a pandémia után olyan emberekkel veszi már körül magát, és olyan emberek azok, akik viszonylag rendszeresen tudnak vele találkozni, aki iránt megvan a bizalma, és akikről nem alaptalanul feltételezi, hogy a belpolitika és a külpolitika ügyében nagyon hasonlóképpen gondolkodnak. Nyilván az autokratában egy idő után paranoid vonások azért megjelennek, és nyilván különböző belső ellenőrzési mechanizmusokat működtethet az elnök, de azt hiszem, hogy van egy szűk környezet, néhány emberből, 4-5-6 emberből álló környezet, akik között nem feltétlenül csak olyanok vannak, akik közhatalmi szerepben vagy funkcióban lennének, akikkel azért érintkezik, és akik iránt a bizalom megvan, és nem a félelem határozza meg. De hogy ezen túl van-e félelem Putyinban vagy sem, hát erre nem mernék válaszolni. Szokták mondani, hogy az autokratára a pretoriánus gárda meg a szakács jelent veszélyt. Hát biztos ellenőrzik, hogy mi kerül az asztalára, és hát azt is lehet látni, hogy külföldi útjain is viszi magával azt, amit iszik a tárgyalások során, meg hát egyéb védelmi intézkedések is vannak, de egyébként háború előtt is az orosz elnök egyike volt annak a 3-4 vezetőnek a világban, akiket a leginkább őriztek, tehát az amerikai elnök, a pápa, az izraeli miniszterelnök mellett talán nem túlzok, ha azt mondom, hogy az orosz elnök az egyik leginkább védett szereplője a világpolitikának. A putyinizmus, az úgy putyinizmus, mint mondjuk a trumpizmus Amerikában, hogy valami elégedetlenségek gyűjtőlencséje, amit előtte, utána se fogalmaz meg senki olyan jól, mint ő, és ettől az ő aki? Vagy más típusú a putyinizmus? Szerintem a putyinizmus egy kényszer szüleménye, ami alatt én azt értem, hogy amit én ma putyinizmusnak érzékelek, az igazán valamikor 2012-ben jelent meg. Ha megnézzük Putyin első 2 elnökségét, tehát a 2000 és 2008 közti 2-4 éves periódust, illetve azt az időszakot, amikor 2008 és 2012 között Medvegyev az elnök, de Putyin a miniszterelnök, tehát ezt a 3 ciklust nézzük, akkor azt látjuk, hogy ideológiai kérdésekben Putyin szinte soha nem szólal meg. Tehát nem is értelmes az a kifejezés, hogy
hogy putyinizmus erre a korai időszakra. És akkor ott 2011-12 fordulóján, 11 decemberében Duma választást tartanak, 12 márciusában elnökválasztást tartanak, és ott a rendszer már arra kényszerül, hogy a szavazat összeszámlálásba is nagyon durván beavatkozzék, és miután nagyon közel van egymáshoz a Duma választás, illetve márciusban az elnökválasztás, és ekkor készül Putyin visszatérni a Medvegyevi közjáték után, hát nagyon szorult helyzetbe kerül, tüntetések vannak heteken át a nagyvárosokban, elégedetlen a születőben lévő városi középosztály, és akkor szétnéznek, hogy akkor mi lenne az az ideológiai eszköz, amit érdemes használni, és itt ismeri fel önmagában a konzervatív politikust Putyin, és jelennek meg azok a kifejezések, hogy hagyományos család ebben a jelzőszerkezetben, hogy nemzet, közös történelmi emlékezet, pravoszlávia, tehát ilyen tipikus konzervatív toposzok, amik teljesen idegenek voltak azt megelőzően Putyintól, és itt elkezd megjelenni, és hát azóta is ennek a szellemében nyilatkozik, és formálja a politikai gondolatait, illetve egyfajta populista fordulat is végbe megy, mert korábban Putyin nem az ígérgető politikusok közé tartozott, meglehetősen racionális, meglehetősen tárgyszerű volt az a nyelv, ahogy fogalmazott, és ezekből a mondatokból nagyon-nagyon hiányzott az alaptalan ígérgetés, vagy a nagyotmondás. És itt 2012-ben elején látjuk, érzékeljük, hogy itt egy populista fordulat is. Tehát nem csak egy konzervatív fordulat bontakozik ki, de egy populista fordulat is. Tehát ezért mondom, hogy egyfajta politikai kényszerűség szüli meg ezt a Putyint, amelyiket hát egyfajta kelet-európai konzervatív, populista, ideológiának lehetne tekinteni, amiről beszél, és amilyen keretekben gondolkodik. Igen, de ezek belföldi forgalomra kialakított keretek, a populizmus, meg a hagyományos család, de a birodalmi gondolat, meg a háború, az meg a külvilágnak szóló gondolat. Ezek mikor jelennek meg? Ezek későbbiek, tehát azt lehet látni, hogy az orosz politikai osztály birodalomról, elveszett birodalmiságról nagyon visszafogottan és nagyon ritkán beszél, és ez igazán a háborút megelőző, mert a 22-es háborút megelőző időszakban kezd, előbb szégyenlősen, majd egyre nyíltabban, ma már pedig teljes fényében bontakozik ki. Igen, a birodalmiság, mint egy nagy vonzerő, mint egy olyan vonzerő, ami azt gondolja a politikai osztály, az orosz társadalom nagy része számára is értéknek bizonyul, bár a szociológiai felmérések ezt egyelőre nem igazolják vissza. Szoktam utalni arra, hogy az Orosz Tudományos Akadémia Szociológiai Kutatóintézetének van egy több évtizede évente ismétlődő nagyszabású felmérése, Hogyan élsz Oroszország címmel, és a legutolsó, amit 23 nyarán vettek föl, és aztán valamikor októberben publikálták, annak az utolsó kérdése, ez egy ilyen majdnem 100 oldalas nagyon izgalmas anyag. Ennek az utolsó kérdése az volt, hogy zárt kérdésként merül fel, vagy teszik fel a kérdést, tehát a válasz lehetőségeket megjelölik, 24-25 ilyen lehetséges választ tüntetnek fel. Az volt a kérdés, hogy Oroszország újjászületését mely fogalmakhoz, illetve intézményekhez kapcsolná leginkább. És hát jellemző módon a legtöbben a társadalmi igazságosságot tartották valami olyannak, amihez kapcsolódóan újjászülethetne Oroszország. Utána jött a béke, ami nagyon beszédes, hogy az orosz társadalom, hogyha nem érzi úgy, hogy lojalitási kérdésként teszik föl neki a békeügyét, akkor bátrabban nyilatkozik így, bár nem tudjuk, hogy igazán milyen békére gondol. De például ott volt a lehetséges válaszok között a Szovjetunió, az orosz birodalom, sőt a pravoszlávia is, azok a válaszok utolsó harmadában szerepeltek. Tehát láthatóan, noha a politikai osztály az elmúlt 2-3 évben egyre gyakrabban és egyre intenzívebben próbálja feléleszteni ezeket a reminiszenciákat, ezeket a birodalmisághoz kötött értékeket, érzelmeket, az orosz társadalom egyenlőre mérsékelten reagál erre, hogy néhány év után ugyanez lesz a helyzet, azt nehéz megítélni, de egyenlőre úgy tűnik, hogy amikor nem érzi, hogy ilyen direkt módon lojalitás
realitásként tesznek föl kérdéseket, akkor valahogy, mintha őszintébb lenne, kevésbé félne. Azért ne felejtsük el, hogy egy konszolidált autokráciában az emberek azért óvatosak, még egy közvéleménykutatásra adott válasz megadásakor is. A világban való hovatartozás kérdése az az oroszoknak kérdés, ugyanolyan súlyos, mint nekünk, hogy kelet vagy nyugat, vagy Európa vagy nem, vagy a világ legnagyobb országa úgy gondolja, hogy tartozzon mindenki hozzánk képest valahova. Nem, azt hiszem, hogy nekik talán még a magyarnál is sokkal drámaibban, és eszmetörténetileg sokkal pontosabban és hosszabb életű, előéletűként mutatható be ez a dilemma. Lényegében a 19. század elejétől a klasszikus nyugatosok és szlavofilek vitájától, attól az időszaktól kezdve, hogy a Napóleon háborúk nyomán hát egy ilyen európai illetékességű nagyhatalommá válik először Oroszország. Ugye első Péterrel a 18. század elején ez inkább Európa keleti, északkeleti részére vonatkozott, amikor legyőzte 12. Károly Svédországát. De Európa egész tekintetében illetékes nagyhatalmi szereplővé a Napóleon háborúkat lezáró bécsi békével válik, a bécsi kongresszussal válik Oroszország, és ugye ekkor vetődik fel az a dilemma, hogy nagyok vagyunk, erősek vagyunk, a külvilág által respektáltak vagyunk, és miután az orosz csapatok eljutnak egészen Párizsig, átmennek Közép- és Nyugat-Európán, és számos személyes tapasztalatot nyernek, nem csak a nemesi tiszti réteg, hanem a rekruták is. Hát az a dilemma fogalmazódik meg, hogy nagyok, erősek vagyunk, de minthogyha a szabadságélmény, az a fajta komfort a hétköznapi életben, ami Európa középső és nyugati részét sokkal inkább jellemzi, mint minket, ez egy feszültséget teremt. És ebből a feszültségből és Csadajev első írásaiból bontakozik ki az a nagy vita, amelyik aztán végigvonul a 19. századon, és búvópatakként ott van a 20. században, és most a szovjet felbomlás után megint nyilvánosan, és az utóbbi időben pedig különösen felvetődik, hogy Európa vagyunk, vagy Ázsia vagyunk, a péteri modellt, az Európát mintának követő modellt kell továbbvinnünk, vagy szakítani kell ezzel, és hát azt látjuk, hogyha az ember ilyen vezető orosz külpolitikai vagy ideológiai tartalmú folyóiratokat olvas, hogy az utóbbi időben kifejezetten vezető ideológusai a rendszernek, azok arról próbálják meggyőzni az orosz társadalmat, hogy nem európai identitású, és ugyan hosszú időn keresztül nagyon sok előny és érték származott a nyugattal való együttműködésből, és abból, hogy mi a nyugatot, és itt nyugat alatt elsősorban Európát kell érteni, mintának tekintettük, de ennek vége, egyszer és mindenkorra vége, elérkezett az a pillanat, hogy a saját értékeinket magunknak kell meghatározni, és ez párosul egyfajta gazdasági és ideológiai elforgatási kísérlettel, tehát Európa felé, tehát azt az országot, amely hagyományosan évszázadokon át mégiscsak Európa felé fordult, és Európával kereste a politikai, gazdasági, kulturális kapcsolatokat, és identitását tekintve is egyértelműen európai volt, a keresztény ökumeni része volt, még annak keleti változatában is. Azt most megpróbálják nagyon erőszakosan meggyőzni arról, hogy te nem európai, nem nyugatos vagy, és a nyugatosságnak, mint korszaknak, mint időszaknak egyszer és mindenkorra befelegzett, hanem próbálják elforgatni Ázsia felé. Hogy sikerül-e, hogy rezonál-e erre az orosz társadalom, ezt majd az idő mutatja meg, de hogy ez a kísérlet nagyon drasztikusan és nagyon erőteljesen megjelent az elmúlt években, erre nagyon sok bizonyítékot tudok felhozni. Azt miből lehet majd lemérni, hogy az orosz társadalom hogyan reagál az elforgatási kísérletre, hogy a nagyvárosokban, a boltokban milyen táskát vesznek az orosz asszonyok, meg milyen autót? Vagy hogy az írók miről írnak? Igen, hát valószínűleg például bizonyos kulturális értékekben, ennek érdekében épp a közelmúltban tették közre a módosított új tanrendet, tanmenetet, ami 1200 oldal, a Kulturális Minisztérium honlapján elérhető, és nem mondanék igazat, hogyha azt mondanám, hogy elolvastam az 1200 oldalt, de például az irodalomoktatásra vonatkozó részt, mert a történelmi ez többé-kevésbé világos volt a tankönyvbotrány után, de az irodalomra vonatkozó részt megnéztem, és hát nagyon érdekes dolgok történnek, mint hogyha a sztálini represszió és ez a Sztálinhoz kapcsolódó terrorkorszak, annak az irodalmi reprezentálása az teljesen kikerülne. Tehát olyan nagyon fontos korábban a tananyagban szereplő regények, mint Grossmannak az Élet és sorsa,
vagy Salamovnak a kolimai elbeszélései, amit ugye a Szolzsenyicin Gulag szigetcsoportja mellett talán a legjelentősebb, ha nem legjelentősebb Gulag feldolgozásnak vagy irodalmi reprezentációnak tekintenek, de Jurij Trifonovnak Háza rakparton című kötete, és ezek mind-mind kikerültek, és hát modernebb Pelevintől kezdve, tehát modernebb szerzők is, akik korábban a tananyagban voltak, azok is kikerültek, tehát nagyon sok fronton a történelmoktatásban, az irodalomoktatásban, a tömegmédiumokban dolgoznak azon, hogy valami saját, valami csak oroszra jellemző, valami a nyugattól minket elválasztó értékrend uralkodjék. Ennek eredménye például az a teljesen, hát hogy is mondjam, karikatúra-szerű néhány héttel ezelőtti kezdeményezés, hogy az egyik Duma képviselő fölállt és azt a javaslatot tette, hogy be kéne tiltani Oroszországban a pizzát, ami hát háborúznak, és mondjuk ez a legfontosabb problémája egy Duma képviselőnek. Szóval azt akarom mondani, hogy a kérdés teljesen jogos, én sem látom, hogy miben látjuk majd, és miben tudjuk lemérni azt, hogy ez az elforgatás sikeres. Mert látszik, hogy a hétköznapi életben továbbra is azokat a tárgyakat és azokat az eszközöket fogják keresni, amit az elmúlt 30 évben megszoktak, nem idegen számukra, mert szinte mindenhez hozzájuthatott az ember Oroszországban, amit Európában vagy a világ más részein állítanak elő. Tehát nem tudom, hogy miben fog ez a dolog kifejezésre jutatni. Egy dologban már most kifejeződésre jut, teljesen eluralta a kínai autógyártás az orosz piacot. Jó, de mit fognak nézni a mozikban? Mert ha nincs más autó, csak kínai, akkor azt kell megvenni, pláne hajó. Igen. De a film az más. A filmnél pedig az fog történni, hogy nem fogják megkapni azok a filmek, amelyek bizonyos szempontból ideológiai problémát jelentenek, nem fogják megkapni a forgalmazási jogot. Nem egy filmből lett. Le fogják tölteni. Igen, ott lesz, és hát még azt is mondhatnám, hogy mennyire furcsa ez a helyzet, a YouTube az továbbra is működik és elérhető Oroszországban. Nem is nagyon értem egyébként, hogy miért nem csapják le. Valószínűleg azért, mert hogy nem csak ellenséges tartalmak érhetők el, de ezen a csatornán keresztül az saját tartalmaik is eljutatható sokakhoz. Hát nyilván megpróbálják szűkíteni, hogy ez mennyire lesz sikeres, lehet, hogy a 70-es években ez sikeres lett volna, de hát az a kommunikációs és információs forradalom után, ami az elmúlt évtizedekben végbe ment, valóban kérdéses, hogy eredményes és sikeres lehet ez a fordulat. Fognak menni nyaralni? Ilyen kérdések föl fognak merülni. Mindenki majd a Krímbe megy, mert ott a legjobb a klíma? Hát végülis nagy ország, 17 millió négyzetkilométer, tehát biztos találnak majd, de látszik, hogy az orosz társadalom egy része ennek a helyzetnek nem örül, illetve hát próbál elmenni Törökországba, próbál elmenni Dubajba, próbál elmenni olyan országokba, amelyek nem zárultak be előttük, de láthatóan azért az a része az orosz társadalomnak, amelyik szeretett Nyugat-Európában, általában a kollektív nyugat országaiba rendszeresen ellátogatni, az hiányolja ezt a lehetőséget. De azért tegyük hozzá, hogy a legtöbb adat arról szól, hogy az orosz társadalom 15-17%-ának van külföldi utazásra feljogosító útlevele. Tehát körülbelül a 8% a társadalomnak rendelkezik azzal az adminisztratív lehetőséggel, ha éppen pénze és ideje megengedi, akkor külföldre menjen. A nagy többség még ezt az adminisztratív feltételt sem teremti meg, nem váltja ki az útlevelét. De ez a 8%, ennek a szava is 1/8 Oroszországban? Nyilván nagyobb a befolyása, de azzal az ideológiai kontrollal, és most már majdnem, hogy teljes körű cenzúrával, amely teljes körű cenzúra persze a hatalom számára érzékeny témákat, a háborúval összefüggő kérdéseket érint leginkább, de ott nagyon drasztikusan érint. Nyilván ez az 1/8 egyre kevésbé hallatja a hangját, mert óvatos, mert fél, mert nem akar konfliktusba kerülni, vagy ha mégis úgy találja, hogy hallatni akarja a hangját, akkor egyrészt vagy azt kockáztatja, hogy pillanatokon belül eljárnak vele szembe, vagy jó időben elhagyja az országot, és külföldről próbál beszélni az otthon maradottakhoz. De hát ezeknek a hangja azért elhalványul, és egyre kevesebbekhez jut el, és azt kell mondjam, hogy azok az emberek, akik a háború most már több mint 2 éves időszakában mindezen nehézségek és veszélyek közepette újra és újra kifejezik egyetnemértésüket ezzel a háborús kurzussal,
Hát csak főhajtással tudok adózni az ő bátorságuk előtt, és azt akarom újra és újra leszögezni, hogy van másik Oroszország. Tehát amit látunk a közvéleménykutatási adatokból, hogy a 3/4 az orosz társadalomnak állítólag támogatja a különleges katonai műveletet, ezt mutatják mind a Kreml által felügyelt közvéleménykutatóintézetek mérései, tehát a CIOM-nak és a FOM-nak a mérései, de ezt mutatják az idegen ügynökké nyilvánított független Levada mérései is. Tehát amikor megkérdezik az orosz társadalmat arról, hogy támogatja-e, akkor 3/4 részben rendületlenül azt a választ adja, hogy határozottan vagy inkább támogatja, és ebből a két csoportból jön ki ez a 75%-os támogatottság. De hogy ezek az emberek félelemből, meggyőződésből, cinizmusból, karriervágyból, vagy milyen egyéb meggyőződésből, vagy érzelmi állapotból kiindulva adják ezt a választ, tanácstalan vagyok. És az a probléma, hogy nem csak én vagyok tanácstalan, hanem láthatóan a közvéleménykutatások se tudnak ennél mélyebbre nyúlni, és megragadni, hogy valójában az emberek, amikor azt húzzák be, hogy támogatom, egyetértek vele, akkor milyen motivumok játszanak ebben közre. A nagy Oroszország gondolatnak ideológiai, írói, gondolkodói előzményei vannak Oroszországban? Olyanokat próbálok kérdezni, amiket esetleg mi is olvashattunk. Hát most így hirtelen például az biztos, hogy Oroszország kapcsán Szolzsenyicin nagyon gyakran nyilatkozik meg, különösen emigráns korszakában, ugye a 70-es években megfosztják szovjet állampolgárságától, és egyre inkább egy ilyen orosz nacionalista gondolkodóvá válik, miközben irodalmi művei továbbra is írja a nagyszabású alkotását, ami a 17-es eseményeket foglalja össze, és hát megnyilatkozik közéleti kérdésekben, ő nyilván egy ilyen nacionalista orosz álláspontnak lesz, különösen idősebb korában a képviselője. Jellemző, hogy a jelcini korszakban az új demokratikus Oroszország vezetésével nem is akar semmiféle kapcsolatot kialakítani, és neki sokkal inkább ez az autokrácia felé hajló, és aztán ezt a nemzeti szálat felerősítő Putyin az, aki szimpatikus, és csak Putyin korszakban lesz hajlandó hazajönni, és hát Szolzsenyicinnek meglehetősen kritikus az álláspontja az ukránsággal és az ukránokkal szemben, de hát ez az orosz irodalomban nem teljesen ismeretlen dolog, és nem kell ehhez orosz nacionalistának lenni, hogy mondjuk kritikusan fogalmazzanak az ukránokkal, az ukrán szeparatizmussal szemben, hát Brodsky nevét lehetne említeni, akit ugye a késő szovjet korszakban, nem is annyira késő szovjet korszakban munkakerülés vágyával elítélik, büntetőtáborba kerül, majd szabadulása után emigrál, amerikai egyetemeken fog dolgozni, és hát megkapja 4. vagy 5. orosz íróként, költőként az irodalmi Nobel-díjat. Neki van verse, amiben nagyon-nagyon kritikus az ukránsággal és az ukránokkal szemben, de hát olyan idolok esetében is, mint például Mihail Bulgakov, akit például ukrán oldalról tartanak, ukránofóbnak, tehát az ukránsággal szembehelyezkedő írónak, és nagyon kritikus hangot ütnek meg Bulgakov megítélésében, tehát ez a háború láthatóan hát ilyen az irodalmat is elérő hullámokat kelt, és hát különböző okokból itt az ukrán elkülönülés az nem mindenki számára vonzó. Egyébként ha a 19. századra ugrunk vissza, akkor például érdekes, hogy a leginkább nyugatos, progresszív figurákként elkönyvelt irodalmárok, azok inkább fenntartásokat fogalmazták meg, és a szlavofilek voltak azok, tehát inkább konzervatívnak, egy ilyen liberális konzervatív álláspont, de az orosz különösséget képviselő gondolkodók voltak azok, akik az ukránokat külön etnikai közösségként elfogadták. Tehát érdekes, azt várnánk, hogy a progresszió az, amelyik fogékony és elfogadó lesz, hogy itt születőben van egy politikai nemzet, az ukránok, akik mások, mint mi vagyunk, de nem, az inkább konzervatív szlavofilek lesznek a 19. század első harmadában, akik elfogadják és készténynek kezelik már akkor, hogy az ukránok mint olyanok külön léteznek. És hát aztán később látjuk, hogy ez nagyon sokféle mintázatot adhat az orosz kulturális eliten belül. Az ukránok külön létezése az a sérelem, ami az
fóbiát megalapozza? Hát Vagy... talán igen, tehát sokan azt gondolják, hogy ez egy mesterséges képződmény. Putyin is ugye ebbe kapaszkodott bele, ebbe a 21 nyarán írt dolgozatában, amiben azt mondja lényegében, hogy ukránok pedig nincsenek is, ez egy teljesen mesterséges képződmény, tehát hogy egyfajta árulásként, szakításként fogják fel, pedig úgy gondolják, hogy a keleti szlávság az egy nagy egységet alkot a fehér oroszokkal, tehát a beloruszokkal, az ukránokkal, illetve a nagy oroszokkal, az oroszokkal együtt, és egyfajta dezertálásként, szakításként fogják fel, míg mások nagyvonalúbbak, elfogadóbbak, és úgy gondolják, hogy az ukránoknak épp úgy megvan a joguk arra, hogy magukat önálló etnikai közösségnek tekintsék, sőt arra is megvan a joguk, hogy államilag is elkülönüljenek. Hát látjuk, hogy itt a nyugati szlávok és ugye a lengyelek jó ideig elveszítik az önálló államiságuk lehetőségét a 18. század utolsó harmadában, és aztán csak az első világháború után nyerik ezt vissza. De az egykori Szovjetunió államaira gondolják azt, hogy az tulajdonképpen oda tartozik? Vagy mi az, hogy lehet lerajzolni a térképen? Hát ki azt gondolom, hogy itt persze különböző változatok vannak. Van, akik azt gondolják, hogy igazi szerves egységet a három keleti szláv nép, tehát az oroszok, a beloruszok és az ukránok alkotnak, akik nyelvileg, kulturálisan, felekezetileg nagyon közel vannak egymáshoz, és ehhez képest mind felekezetileg, mind nyelvileg, kulturálisan, hát idegenebb csoport a Kaukázus déli oldalán élő örmények, grúzok, illetve azeriek alkotta csoport, és hát megint más kategóriát a közép-ázsiai, illetve kazahsztáni területek. Ott nyilván nem csak nyelvi különbség van, hanem felekezeti, hiszen itt szunita muszlimokról beszélünk, a Dél-Kaukázusban pedig hát az a furcsa helyzet állt elő, hogy a három legnagyobb nemzet, ami ott kialakult, azok három egészen más nyelvi családba tartoznak. Ugye az örmények indo-európai nyelvet beszélnek, az azeriek azok altáji nyelvcsaládnak a török ágához tartoznak, míg a grúzok a jafetita nyelvcsaládhoz. Tehát teljesen más, és mégis egymás mellett élnek évszázadok óta, felekezetileg pedig ugye az azeriek az a különlegesség, hogy ők talán az egyetlen, sőt az egyetlen nagy közösség, amely a muszlim, tehát muszlimok, de síta muszlimok, hiszen a 19. század első negyedében csapták le őket a Perzsa Birodalom északi részéről, és csatolták Oroszországhoz. A grúzok azok keleti keresztények, mint az oroszok, sőt van is egy időszak, a 19. század elején van egy 10 éves periódus, amikor két autokefál önálló keleti keresztény egyház van Oroszországon belül, a Moszkva központú, illetve a Jecsmiadzében, tehát a Tbilisi melletti egyházi központ alá tartozó grúzok, és hát az örmények pedig az apostoli örmény egyház, tehát felekezetileg is három különböző. Tehát a Transzkaukázusra, illetve Közép-Ázsiára nyilván, és hát ide tartozott korábban a Baltikum is, ahol a litvánok azok ugye katolikusok, a másik két kis balti állam, a lettek és az észtek azok valamilyen protestáns felekezethez tartoznak, tehát a latin kereszténység valamelyik ágát képviseli a három balti állam, és hát nyelvileg is egészen más, mint a szlávok, keleti szlávok. Tehát ezeknél a csoportoknál nyilván csak a eltökéltebbek gondolják azt, hogy itt helyre lehet állítani az egykori orosz birodalmat vagy a Szovjetuniót, inkább arra gondolnak, hogy ezt a három szláv népet kellene formálisan is, államalakulat szintjén is egybe tartani. De hát, hogy ez sikeres lesz elhúzódó és hihetetlen áldozatokkal járó háború következményeként, hát ez erősen kétséges. A kelet felé átfordítás ideológiája az olyan földi dolgokban is megnyilvánul, hogy mondjuk mi lesz a gáz meg olajvezetékekkel? Hogyne, tehát ugye Oroszország, amelyik hát nagyon jelentős szállítója volt a földgáznak az Európai Unió felé, vezetéken 2021-ben az Európai Unió országaiba 155 milliárd köbmétert szállított,
és azt gondolta, hogy már a háború előtt 21-ben, hogy a szállítások visszatartásával, majd a háború kitörését követően még drasztikusabb visszatartásával egyrészt az egekbe lőheti föl, mint ahogy meg is történt abban az évben, 2022-ben a gázárat, és megfogyasztja Európát, és ezzel jobb belátásra bírja, és eltántorítja attól, hogy majd támogassa különböző módon Ukrajnát. Csak meleg volt a tél. De egyrészt meleg volt a tél, másrészt pedig, hogy az európai országok nagy többsége az nagyon gyorsan elkezdett alternatív megoldások felé nézni. Ma lényegében az a helyzet, hogy az Európai Unió országai közül Magyarország, Szlovákia, illetve Ausztria az, amelyik továbbra is vezetékes orosz gázt vásárol, és összességében az mondható el, hogy cseppfolyós állapotban, illetve vezetéken kevesebb, mint 50 milliárdot vásárolunk. A vezetéken szállított orosz gáz 23-ban már csak 28 milliárd köbméter volt. Ugye az előbb mondtam, hogy 155 milliárd volt. És a paradoxon ebben a helyzetben az, hogy az Európai Unió mindez idáig semmiféle szankcióval a gázszektort, se a vezetéken szállított, se a cseppfolyóst nem sújtotta. Ennek ellenére Oroszország a saját politikájának köszönhetően kiszorította magát jelentős részben az európai piacokról, miközben a kínaiak továbbra sem hajlandóak a második nagy vezeték megépítésére vonatkozó szerződést aláírni. Ugye van egy vezeték, a Szibéria ereje 1, ami olyan 35-36-37 milliárd köbméter éves kapacitással működne, nem működik teljes kapacitással, még távolról sem, de szeretne Oroszország nagyon régóta egy második vezetéket megépíteni, mert az Európa felé nem szállított mennyiség, ami több mint 100 milliárdos fölösleges gáz teremt éves szinten, azt valahol el kéne adni, és hát a leginkább kínálkozó piac az Kína, de Kína nem akar megállapodni. És hát óriási költségei lennének egyébként ennek az átforgatásnak. Nagyon fontosnak tartom megjegyezni, hogy Putyin idején, tehát 2000-től Oroszország 4 nagy nemzetközi magisztrális gázvezetéket épített föl, előbb a Kék-áramlatot, ami a Fekete-tengert észak-déli irányban metszi át, és Törökországba megy, ezt még 2003-ban adták át, aztán megépítette az északi áramlat 1-et, ezt 11 végén adták át, aztán az északi áramlat 2-t, ami a háború kitörése miatt már nem kapta meg az üzembeállási engedélyt német oldalon, illetve megépítette délről a török áramlatot. Most ennek a 4 vezetéknek a megépítése 27 milliárd eurójába került, és ebből a 4 vezetékből gyakorlatilag egyetlen egy működik pillanatnyilag, a török áramlat, amin olyan durván 14 milliárd jön Európa felé, történetesen Magyarország is döntően ezen az útvonalon. És hát, hogyha nem Európába akar szállítani, aminek az infrastruktúrájába hihetetlen pénzeket nyomott be, mai számítások szerint a Jamal-félszigetről Kínába tartó Szibéria ereje 2 vezeték, az 34 milliárd euróba kerülne. Egy vezeték. Tehát óriásiak a költségek, és ugye annak következtében, hogy a háborús években a gazdasági kapcsolatok egyre kiterjedtebbé válnak, elsősorban Kínával, hát itt pótlólagos a meglévő szállítási és közlekedési kapacitásokat bővíteni kell, újakat kell kialakítani. A vasút számára is problémát okoz, hogy most vasércet szállít, szenet szállít, vagy tartálykocsikban kőolajat szállít, mert abban az irányban egyetlen egy kőolajvezeték is van. Tehát az elforgatás, a gazdasági értelemben való elforgatása az orosz gazdaságnak kellett elsősorban Kína felé, óriási költségeket, infrastrukturális szállítási útvonalak építéséhez kapcsolódó költségeket igényel, amit aztán, hogyha valamikor a politikai helyzet változik, és mégsem sikerül az orosz társadalmat meggyőzni arról, hogy nem európai identitású és kultúrájú nép, akkor megint csak költséges lesz visszaforgatni Európa felé. De hát ettől még messze vagyunk. A vezetékek attól még megmaradnak Európa felé, és kivéve, amit menet közben fölrobbantottak, az nem. Hát az nem, illetve óriási költségekkel lehet majd újjáépíteni, illetve hát, hogyha nem használnak vezetékeket, akkor annak az infrastruktúrának a minősége is egy idő után kezd lekopni. Ezért fontos például,
hogy a 2024, tehát idén évvégén lejáró 5 éves szerződés, amely lehetőséget adott Oroszországnak, és használta is, 14 millió köbmétert szállított tavaly az ukrajnai útvonalon keresztül Európában. A szlovákok és az osztrákok ezen az útvonalon kapták a gázt. Szóval lejár ez a szerződés. Az ukránok egyelőre azt jelzik, hogy nem akarják semmilyen körülmények között meghosszabbítani. Ugyanakkor valószínűleg az ukrán gázoperátor számára mégiscsak az lenne a jobb megoldás, ha lenne lehetőség valahogy életben tartani ennek az útvonalnak a működését. Tranzitdíj miatt, amiatt is, hogy Ukrajna bizonyos területeinek gázellátása sokkal egyszerűbb, hogyha az országon keresztül megy ez a magisztrális vezeték, és onnan tudja ellátni az ország nyugati, délnyugati, déli területeit. Illetve hát nyilván, ha ez az infrastruktúra nem működik, akkor néhány év után elkezdődik annak lebomlása. Tehát technikai értelemben is, műszaki értelemben is óriási költségeket fog igényelni, hogyha mégis idő elteltével újra igénybe akarják venni. Tehát már csak ennek az infrastruktúrának a védelme is az diktálja. Aztán majd eldől, hogy a politikai megfontolások lesznek a döntőek, hogy semmilyen körülmények között oroszokkal nem, vagy találnak olyan modus vivendit, hogy nem az oroszokkal egyeznek meg, de mégis valahogy életben tudják tartani ennek az útvonalnak a működését. Azt miből lehet majd kiszámítani, hogy az energiahordozó üzleten elszenvedett orosz veszteségek elég jelentősek-e ahhoz, hogy fékezzék a háború folytatását, vagy nem elég jelentősek ahhoz? Mihez kell viszonyítani? Hát ezt elég pontosan lehet tudni. Az egyik legfontosabb ilyen paraméter, hogyha megnézzük az orosz külkereskedelmi forgalom alakulását, tehát az export-import alakulását és a köztük lévő szaldót, és azt kell mondjam, hogy 2008-tól, ugye 2008 nyara lesz, amikor Oroszországot is eléri a globális pénzügyi válság, ennek ellenére 2008-tól 2023-ig, ha megnézzük, akkor ez a szaldó, ez mindig a 100 és a 200 milliárd dolláros plusz folyosójában marad. Tehát még a 2008-9-es válság időszakában is 100 milliárd dollárt meghaladó a plusz, tehát nagyobb az export, mint az import, és aztán a 2020-as Covid évben is nagyobb, tehát 100 milliárd fölött van, és 2015-16-ban a Krím annektálását követő első szankciók után is jócskán a 100 milliárd fölött van. Tehát azt lehet mondani, hogy Oroszország az elmúlt 15 évben, tehát 2008-tól mindig a külkereskedelem teljesítményét tekintve 100 milliárd és 200 milliárd dollár közti sávban tudott maradni. 22-ben ez 300 milliárdot meghaladó lett, annak következtében az Európai Unió, más okok is közrejátszanak, de az egyik legfontosabb talán az lehetett, hogy az Európai Unió jó fél évvel azt megelőzően bejelenti, hogy szankciókat léptet hatályba az orosz nyerskőolaj vásárlásával szemben, amit aztán decemberben, 2022-ben életbe is léptet, majd néhány hónappal később a kőolaj származékokra vonatkozóan is. És ez a bejelentés, tehát az a bejelentés, hogy egy idő után problémák lesznek, és bizonyos értelemben toxikus lesz a üzleti értelemben és politikai értelemben az orosz kőolaj. A kínaiak, illetve az indiaiak nagyon jelentősen elkezdik a korábbiakhoz képest jóval nagyobb mennyiségben az orosz kőolajat vásárolni. Ennek az az eredménye, hogy 2022-ben nem 200 milliárd, hanem 300 milliárd fölötti a külkereskedelmi szaldó plusza, ami viszont tavaly, és ez mutatja, hogy azért a szankciók működnek, 118 milliárdra esett le. De ez a 118 milliárd még épp elégséges ahhoz, hogy ne legyen Oroszország számára különösebb probléma a háború finanszírozása. A háború költségeit ugyanis 120-140, 22-ben 120 milliárd, 23-ban talán 140 milliárdra becsülték. Tehát, hogyha majdnem 120 milliárdos külkereskedelmi pluszod van, aminek jelentős részét a kőolaj export és kőolaj származékok exportja adja, addig nem probléma a háború finanszírozása, nem probléma a növekvő importigény finanszírozása, semmi nem fenyegeti a makrogazdasági stabilitás fenntartását, és közvetlen társadalmi következménye sincs, mert nem érzi meg a társadalom, mert nincs honnan, tehát nincs a kormányzat abban a helyzetben, hogy máshonnan vonjon el forrásokat. És hát most a legújabb szankciós elképzelések,
Ugye itt különböző csoportok, talán a legjelentősebb Amerikában működik a McFaul-Yarmouth-féle bizottságának az utolsó javaslata pont arra irányul, hogy ezt a közel 120 milliárdos külkereskedelmi pluszt, ezt meg kéne felezni, lenyomni 50-60 milliárdra, konkrétan fel is sorolja, hogy hogyan kellene, mi az a 4 lépés, amivel talán ezt el lehetne érni, mert akkor azt gondolják, hogy problémák merülnek fel a háború finanszírozásában. Tehát valóban a kőolaj és általában a szénhidrogén export az egyik legfontosabb forrása a háború finanszírozásának, ezen belül döntően a kőolaj és a kőolajszármazékok, és szűkülő mértékben a földgáz, amit viszont még semmiféle szankció nem sújt. Foglalkoztatja az orosz közvéleményt, hogy mi is történt a moszkvai szórakoztató központban, vagy miért hal meg most már rövid időn belül a 4. Lukoil alelnök, Vitali Robertus legutóbb? Igen. Hát nyilván foglalkoztatja, és nyilván kevés kapaszkodója van az egyik, illetve a másik esetben, ami a Krokusz koncertteremben történteket illeti, hát aznak brutalitása, az nyilván elképesztő volt és felfoghatatlan, és nyilvánvaló, hogy az ott ezt a aljas támadást elkövetők nagyon is törekedtek arra, hogy ne csak gyilkoljanak, de ez a gyilkolás brutális módon történjen. És az orosz társadalommal úgy tűnik, hogy Putyin és környezete nagyon gyorsan el akarta, és el akarja máig hitetni, hogy ez nem az iszlám állam önkéntesen, vagy saját gondolatából, vagy saját elképzeléséből fakadó akciója volt, hanem emögött valamilyen módon Ukrajna lehet, és hát kezdetben Putyin az első megnyilatkozásaiban még feltételes módon, de nagyon gyorsan mind a Bortnyikov, az FSB igazgatója, mint pedig Patrushev, az orosz nemzetbiztonsági tanács titkára már kész tényként próbálta tálalni, hogy itt ukrán megrendelők és ukrán szervezők állnak a háttérben. Én nem láttam erre vonatkozóan semmiféle bizonyítékot mindez idáig. Én azt gondolom, hogy az orosz társadalom tényleg mint egy borzalmas és aljas, tragikus eseményt fogja fel. Nem tudom, hogy mennyire győzhető meg, és milyen arányban arról, hogy emögött ukránok állnának. Én a magam részéről azt gondolom, hogy ha Ukrajna állna mögötte, az egy elképesztően súlyos politikai hiba lenne, hiszen a nyugati társadalmi közvéleményt és politikai osztályok szimpátiáját elvesztését kockáztatja. Terrorizmust tehát, nem veszi hogy be. Így van, tehát hogy ez ilyen értelemben szerintem, ha ez valamikor is bizonyosságot nyerne, amit én nem tartok valószínűnek, akkor ez egy végtelenül súlyos, mondhatni végzetes hibának gondolom. És hát azért a terrortámadás kapcsán van néhány dolog, hát elég néhány filmet vagy kémregényt olvasni, hogy például elgondolkozzunk azon, hogy ezek 400 kilométert menekülnek, anélkül, hogy megváltanák autót, tehát 2-3-szor, hogy valahogy. Sőt, megbüntetik őket gyorshajtásért, és tovább mennek. És hát hogyha én egy pillanatra eljátszom azzal a gondolattal, hogy ukránok a megrendelők és szervezők, akkor a kimenekítésük, már amennyiben ez egyáltalán elképzelve volt, hogy kimenekítik őket, akkor nem Ukrajna felé fogom kimenekíteni, mint egy rámutatva arra, hogy itt van egy ukrán kapcsolat. Tehát ez a dolog, amit most megpróbálnak, nem annyira a külvilággal, mert láthatóan a külvilág aligha fogja ezt elfogadni, de az orosz társadalommal elfogadtatni, hogy ukránok állnak a háttérben, ami bizonyos értelemben egyfajta érv lenne amögött is, hogy nekünk ezt a háborút folytatnunk kell, mert hogy egzisztenciális fenyegetést jelent Ukrajna létezése és ennek az ukrán rendszer, politikai rendszernek a vezetése, és nyilván bizonyos értelemben egyfajta terelés is, és hát terelés arról, hogy milyen felelősség terheli az orosz titkosszolgálatokat, hogy ezt benézték. Egyébként nyugatiak is benéznek, tehát én ezt nem állítanám, hogy ez valami orosz sajátosság, hogy tudunk nem egy példát, amikor az amerikai titkosszolgálat is ennél is nagyobb léptékű terrortámadást nem vett észre, vagy nem vett komolyan. Itt egy kicsit színezi a történetet, hogy ma már azt is tudjuk, hogy az amerikaiak a helyet is megnevezték. Tehát pontos, tehát amikor figyelmeztették az orosz
társzerveket, hogy készül az iszlám állam terrortámadásra, akkor a megnevezett helyszínek, néhány helyszínt neveztek meg, ott volt a Krokusz. És ugye tudjuk, hogy a terrortámadás előtt a belügyminisztérium kollégiumának ülésén Putyin ezt az amerikaiak provokációjának és stabilitást megingatni készülő megnyilatkozásának tekintette, és akkor rá néhány napra bekövetkezik a dolog. Tehát ez a fajta pökhendiség, és az a fajta totális bizalmatlanság, ami létrejön Washington és Moszkva között, hát ennek nagy ára lesz. De még egyszer mondom, természetesen nincs sajnos egyetlen egy demokratikus állam sem biztosítva azzal szemben, hogy a titkosszolgálatai bizonyos műveleteket ne nézzenek be. Itt az orosz esetében látjuk, hogy egyre inkább a politikai ellenfelekre koncentrál, illetve az ukrán háború leköti a figyelmét ezeknek a szerveknek, és közben nem figyel olyan valódi fenyegetésekre, amikre pedig figyelnie kellene. Még egy kérdés, ami nem maradhat el, az orosz háború menetét gyorsítja, vagy lassítja vajon az, hogy az amerikaiak odaadják a 61 milliárd dollárt, nagyon úgy tűnik. A lengyel elnök azt mondja, hogy lehet Lengyelország területén NATO atomfegyvereket telepíteni, úgy, ahogy korábban orosz atomfegyverek is voltak ott. Hát itt azért két megjegyzést tennék. Az egyik ez a közel 61 milliárd dollár, ami valószínűleg épp ma születik döntés a szenátusban, vagy lehet, hogy amikor adásba kerülünk, már meg is született ez a döntés, és valószínűleg akkor még a héten az amerikai elnök aláírja. Ezt nem úgy kell elképzelni, hogy ez az egész 61 milliárd egy az egyben ukránoknak szánt fegyverszállításra fog fordítódni. Ennek körülbelül a harmada az, amit fegyverek, új fegyverrendszerek megvételére és ukránoknak való átadására fordítják. Nagyon jelentős tételt tesz ki az, ami az amerikai hadseregnek ad lehetőséget arra, hogy azon fegyverek helyére, amit átadtak az ukránoknak, modernebb fegyvereket vásároljanak, és van egy tétel, nem jelentéktelen 10 milliárd fölötti tétel, ami az amerikai hadsereg kelet-közép-európai műveleteinek finanszírozását szolgálja. Nyilván ez azt jelenti, hogy amikor ezek a szállítmányok mennek, annak szállítási költségei, védelme, ezeknek a bonyolultabb és egyre bonyolultabbá váló eszközöknek a betanítása, működtetésének erre való kiképzés, tehát erre is fordítódik, tehát óvatosan kell kezelni, és nagyon nagynak tűnik ez a közel 61 milliárdos összeg. De nem mindent lőnek el a fronton. Így van, tehát ez egy összetettebb dolog. Valószínűleg nem vagyok katonai szakértő, de akiket én ebben a tekintetben mértékadónak találok, azok egyértelműen azt mondják, hogy valószínűleg ez a csomag, aminek nagy része viszonylag gyorsan az ukránokhoz és a frontra kerül, ez alkalmas lehet arra, hogy feltartóztassa az orosz támadást, és azt a most már nagyon kritikus helyzetet, amely a front több szakaszán kialakult, ott stabilizálja, és esetleg bizonyos helyeken a kezdeményezést ismét megszerezhessék, átvehessék az ukránok, de nagy átfogó támadás indítására az év végéig alig ha lesz alkalmas. Minden esetre Oroszország, ugye maga ez a csomag, ez először október 15-én került a kongresszus elé, tehát pont fél évig húzódott el ennek a megszavazása, hogy most április 20-án legalább az alsóház, a képviselőház elfogadta, és hát minden jel szerint ez ezen a héten végigmegy azokon a bürokratikus szakaszokon, állomásokon, amin végig kell mennie. Szóval ez arra lesz alkalmas, hogy megállítsa az oroszokat, fordulatot alig ha fog tudni előidézni, de az oroszok ebben az időszakban, amikor fél évig ez az amerikai támogatás nem érkezett meg, az év elejétől, tehát 24 elejétől ebben a 4 hónapban 360 négyzetkilométert szereztek. Ez tehát, Ukrajna méretéhez képest igen, egy több mint 600 000 négyzetkilométeres, amiből körülbelül az 5-ödét ellenőriznek az oroszok, tehát ilyen 100 000 négyzetkilométer fölötti adatról van szó. Ez a 4 hónap alatt megszerzett 360 négyzetkilométer azt mutatja, hogy lehet, hogy a kezdeményezést átvették, de óriási áldozatok árán meglehetősen kis területeket tudtak eddig megszerezni. És még egy fontos dolog van, hogy itt ennek elvi jelentősége van, hogy ebben a alsóházi döntésben, tehát a képviselőházi döntésben felhatalmazást kap az elnök arra, hogy az amerikai bankokban lévő 6 milliárd dolláros
orosz jegybanki megtakarítás az konfiskálható legyen. Eddig ugye blokkolták, tehát elzárták a jegybanktól, hogy visszaszerezze ezeket. Most viszont az elnök jogává válik, hogyha úgy találja, lefoglalhatja ezeket, és az ukránokat szolgáló célokra fordíthatja. Ez a 6 milliárd nem nagy összeg, európai bankokban, nyugat-európai bankokban 300 milliárdot fogtak le, ott továbbra is folyik a vita, hogy törvényes, nem törvényes, le lehet-e, tehát hogy konfiskálni, tehát kisajátítani lehet-e ezt az összeget, tehát ahhoz képest, tehát az lefoglallt összeg töredéke, de elvileg mégis van jelentősége, hogy az amerikaiak úgy gondolták, hogy az Ukrajnát ért vesztességek, anyagi és embervesztességek immár feljogosítanak arra, hogy konfiskálják ezt. De még egyszer mondom, nagy fordulatot aligha érdemes ehhez kapcsolni. Köszönöm szépen. Az elmúlt egy órában Eszbíró Zoltán történész, Oroszország szakértő volt az Aréna vendége a műsor elkészítésében. Évisz László felelős szerkesztő és Módos Márton főszerkesztő vett részt a beszélgetést a rádióban, most felvételről hallották. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben.